legszebb karácsonyi történet. Az utcákon derékig ért a hó, a feldíszített kirakatokból áradó fény ezüstös csillogásba vonta a tájat. Valahonnan sült gesztenye illatot hozott a hűvös esti szél. Az egész várost valami végtelen nyugalom és békesség ülte meg. Ezen az estén senki sem sietett sehova, hiszen ez az este karácsony este volt. A fiú búcsúzásképpen csókot nyomott édesanyja arcára, aztán nyaka köré tekerte a sálát, és kilépett az ajtón. A küszöbön túl a lépcsőház sejtelmes sötétje fogadta. Leszaladt az öreg, kopott márványlépcsőkön, és kilépett a decemberi éjszakába. Sietve indult a park felé, hiszen ezen az estén még véletlenül sem akart elkésni, mert éjfélkor a nagy karácsonyfa alatt. A fiú nagyon izgatott volt. Kezével óvatosan megtapogatta a zsebében lapuló apró csomagot. Ettől egy kicsit megnyugodott. A csomag egy gyönyörű aranyláncot rejtett, amit csodaszép kövek és résetek díszítettek. A fiú az összes pénzét ráköltötte. Ezért vállalt munkát a nyáron, erre tette félre az összes uzsonna pénzét. Mégis nagyon örült, hogy sikerült megvennie, hisz tudta, akinek szánya régóta vágyik egy ilyen nyakláncra. Messze a lámpaoszlopokkal szegélyezett utca végén felsejlett a park kerítése. Sok mindent megéltek már az öreg fái. Mesélhettek volna elfeledett szerelmekről, ki nem mondott vallomásokról és olyan dolgokról, melyek erősebbek, mint a vénfák gyökerei, és akkor is meg lesznek még, mikor a park már rég eltűnt a történelem viharaiban. Itt ismerkedtek meg ők is egy éve egy langyos, holdfényes nyári estén. Jól emlékezett. Éppen hazafele ballagott, mikor furcsa derengést látott a fák közt. Arra irányította lépteit. A fák között kicsiny tisztás bújt meg. A tisztás közepén egy lány ült. A lány festett. A park fényeit festette. A hold halvány sugarai besütöttek a lombok között, és ezüstös csillogásba vonták alakját. Soha olyan szépet nem látott még. A fiú sóhajtott, majd tovább indult, és arra gondolt, hogy ez élete legcsodálatosabb estéje. A lány megborzolta a tappancskutya fejét, mire az vidáman vakkantott kettőt, és észreszejtve pörögni kezdett a tengelyek körül. A lány hangosan nevetett, aztán mindketten nekiíromodtak és versenyt futottak a kapuig a hólepte virágos kerten keresztül. Persze megint tappancs volt a gyorsabb. A lány megpaskolta a derék házőrző hátát, majd kilépett a kapun. Visszapillantva látta, hogy szülei az ablakból figyelik őt. Integetett nekik, mire apu és anyu visszaintegetett, aztán sietve indult el a park felé. A sarkon túl lelassította lépteit, és belenyúlt a zsebébe. Mikor kihúzta, egy kis bársonybevonatú doboz volt a tenyerében. Felpatintotta a tetejét, és elmélyülten nézegetni kezdte tartalmát. A dobozban egy karóra volt. Pontosan olyan volt, mint amilyet ősszel láttak az órásüzlet kirakatában. Arra is pontosan emlékezett, mennyire tetszett a fiúnak ez a furcsa formájú szerkezet. Akkor és ott elhatározta, hogy megveszi neki. Kevesebbet járt fodrászhoz, kevesebb új ruhát vett magának, míg a megtakarított pénzéből is kivett valamennyit, de végül megvette. A szülei azt mondták, bolondság, de ő nagyon örült, mikor végre a kezében tartotta, mert tudta, hogy örömet fog vele szerezni a fiúnak. Felnézett az égre, és megkeresett egy csillagot. Azt a csillagot, az ő csillagjukat. Bármilyen távol is sodorta őket az élet, az a csillag mindig emlékeztette őket egymásra.
A lány még nézegette pár pillanatig az aprócska fénypontot, aztán tovább indult, és olyan boldognak érezte magát, mint még soha. A nagy karácsonyfa a kis tisztás közepén állt. Égben nyúló ágai sok ezer apró égő dísz ékesítette. A parkban egy lélek sem járt ezen a késői órán. A fiú és a lány szinte egyszerre értek a tisztás széléhez. Lépteiket megszaporázva indultak egymás felé. A lány nézte a közelgő fiút, és kimondhatatlanul szerencsésnek érezte magát. Aztán tekintete a fiú foltozott kabátjára siklott, és hirtelen bánni kezdte az egészet. Minek is vette azt a méregdrága órát? A fiú biztos nem tudott olyan drága ajándékot venni neki, és most szégyelleni fogja magát emiatt. Lépései egyre lassabbak és bizonytalanabbak lettek. Mintha a sors rossz tréfája lett volna, a fiút is hasonló gondolatok kezdték gyötörni. Hiszen sosem szoktak ilyen nagy ajándékot adni egymásnak. Egy virág vagy egy bombon, és a tudat, hogy a másik gondolt rájuk többet ért minden kincsnél. Erről beállít ezzel a méregdrága aranylánccal. A lány biztos valami apró kedvességet talált ki, és most ez az egész biztosan nagyon bántani fogja. Az ő léptei is lelassultak. Alig pár lépésre voltak egymástól, mikor megálltak. Egymást nézték, és borzasztóan érezték magukat. Mindketten úgy érezték, végleg tönkretették ezt a csodálatos estét. A tisztáson jeges szél söpört végig. A hideg egészen a lelkükig hatolt. A fák ágai vadul csapkodtak a szélben, a fiú és a lány csak álltak egymással szemben. Már mindketten arra gondoltak, bár sose ismerték volna meg a másikat. És akkor elerett a hó. Hatalmas fehér pelyhek ezrei szálltak alá lomhán az égből. A karácsonyfa színes égőinek fénye szivárványszín tündöklésbe vonta a hófüggönyt, és a tisztáson földön túli ragyogás árad szét. Pont olyan volt, mint akkor régen. Emlékek kavarogtak a kövér hópelyhek között. Közös örömök, közös csalódások, közös séták, közös beszélgetések. Az egymással töltött idő. Mindketten a fára néztek, aztán újra egymásra. A fiú mosolygott, a lány szemében pedig ott volt az a furcsa csillogás. Egymáshoz léptek, és megcsókolták egymást. Boldog karácsonyt, mondta a fiú. Boldog karácsonyt, válaszolta a lány. Nem számított már a nyaklánc meg a karóra, csak ők ketten. Azon az estén egymást kapták ajándékba. A lány a fiút, a fiú a lányt. A sorstól, az élettől, egymástól.